hogy a nyugdíjasok nehezen jönnek ki a nyugdíjukból. Ez így is volt, és így is lesz sajnos. Hát nem tudom, hogy a nagyjaim mit adnak majd évvégén nekünk megint. Ígéret van, hogy valóság mi lesz, az majd kiderül akkor, ha megint. Az alacsony nyugdíjak kerültek előtérbe a Bátaszék Vasutas Szakszervezet nyugdíjas csoporttag gyűlésén. Sokan panaszkodtak arra, hogy nem vagy csak alig tudnak kijönni az ellátásukból. Többségüket a család nem tudja támogatni. A szakszervezeti vezetők kiemelték, feszültség van a több mint 10 éve elment nyugdíjasok és a nemrég nyugdíjba vonultak között is. Ám a problémáikról nem tudnak kivel egyeztetni. Nincs országos érdekegyeztetése a dologban. Ez egy óriási nagy probléma. Ha ebben az országban az a nyerő, aki a Kossuth teret megtölti, illetve csak az a nyerő, akkor kollégák, van egy rossz hírem, fotelforradalmáságnak vége, föl kell állni a forradalomhoz, vagy a fotelból, azt el kell venni a Kossuth térre. Januárban 2.156.000 nyugdíjas átlagosan 130.491 forintos ellátást kapott havonta. Idén januárban a nyugdíjak 2,7%-kal emelkedtek. Éppen azt tartják a legfőbb problémának az érintettek. Azt mondják, az infláció követő nyugdíjemelés bevezetése óta hatalmas különbség alakult ki a bérek és nyugdíjak között. 2015-től az intenzív béremelkedések hatására a bérek és a nyugdíjak gyakorlatilag két teljesen külön pályára kerültek. Míg 2014-ben az átlag nyugdíjas megkapta a nettó átlagbér 76,1%-át, addig ma az átlagos nyugdíj az átlagos bér mindössze 57%-a, és ez 15-20 év múlva 50% alatt lehet.